Rúgd le a fát, halljál meg! Tudom a környéket, bazd meg! Annyi. Rúgd le a fát! Nem mered, geci! Perverz a csaljak meg! Rúgd le a fát, köcsög! Dika baszós! De a fát rúgjad már, faszabó! Ezt meg add ide basszájba az anyárat. A fával üszköljé! Fest azt veszem, bazd, hogy okádik el. Folyik rólam a víz, geci, mint albán tehénről a szar. Mondjad. Rúgd már le! A körlet buzogánya! Anyád! Láttátok ezt a forgót, geci? Perverzve, csaljak meg! Dika picike, dika szája. Gatomba szöget, geci! Nehogy kólát igyál már, baszteri be az anyárat. Azt add ide, azt ad ígyra. Remélem, hogy nem, geci. Apád? Mikor? Tedd ki anyádat! Te kecs, basszájba az anyárat dobáljad! A picike apád mikor jön, faszapó? Az nem gáz, hogy érted. Nem hát, halál szarok rá, geci, ne cinkáljél apáddal, bassz meg. Dik.